Sziasztok, éppen készülőben vagyok, egy gyors drónos felvétel után találkozunk, és összecsapunk Henryvel és Barnival egy vacsora csatában. Mindenkinek a lehető legjobbat kell főzni a másiknak, úgyhogy tartsatok velem, drónos felvétel, és találkozunk a többiekkel a Citadellán. Sziasztok! Hát a szokásos Citadellánál összegyűltünk, és most lesz az, hogy igazából eldöntjük, hogy nem is az, hogy ki mit főz, mert azt mindenki saját maga dönti el, de hogy este milyen sorrendbe fogunk átmenni a másikhoz, és hogy meddig van időnk főzni. Lehet főzni, lehet sütni, lehet desszertet csinálni, lehet leves csinálni, bármit lehet csinálni. Én sem tudom még, hogy mit csinálok, de mindjárt kitaláljuk majd az autóba visszafele. Viszont srácok! Szerintem neked menni fog a sütés-főzés, tehát benned bízom. Ez net pincő. Mi? Net pincő. Ne, azt nem szabad, majd lesz egy-két szabály. Én a Harryben nem bízok annyira, hogy ő sütni, főzni fog ma. Nekem nagyon egyszerű lesz amúgy. Csirkelsz? Nem. Nem? Fú, legegyszerűbb pályán lesz komolyan. Sült krumpli? Műzli. Ne? Még mielőtt belemennénk abba, hogy mikor tali és hogy hol tali, hol kezdjük. Egy legfontosabb szabály van. Nem lehet rendelni, és előre elkészített kaját nem lehet megvásárolni. Csak a lényeg, hogy főzni kell ma. Főzni kell, két saját kezed, de nem segíthet senki. Vagy sütni. Sütni vagy főzni, nem segíthet senki, nem rendelhetsz kaját, nem vehetsz készételt, ennyi. Protein por lesz a vacsi. Egy kanállal vagy két kanállal? Vaníliásat vagy csokisat? És most pedig jöjjön a vacsoracsata intrója. Na, én talán még nem is mondtam itt a csatornámon, de a srácok elkezdtünk podcastelni. Ha esetleg még nem lennétek feliratkozva a podcast csatornára, a rögzített hozzászólásnál rá tudtok kattintani a csatornára, és ott fel tudtok iratkozni. A lényeg, hogy az egyik podcastbe, az egyik műsornak az elején, amikor arról beszéltünk, hogy ki mit szokott főzni, hogyan szokott étkezni, akkor a srácok nem akarták elhinni, hogy tudok egy tök jó húslevest csinálni. Tudnátok csinálni egy jó húslevest? Egy olyan igazi, tudni. Olyan húslevest, amit anyukám csinál. Én csináltam már. Olyat biztosan nem olyan jót, de húslevest tudnék csinálni. Én olyan jót is csinálok. Én esküszöm, többször csináltam már húslevest. Csinálsz olyan jó húslevest, mint egy anyuka. Persze. Úgyhogy, ma ezt bebizonyítom nekik, úgyhogy az első fogásunk egy húsleves lesz, majd pedig kihagyom a főételt, mert azért másoknál is fogunk enni, és desszertet fogok csinálni, ami nem más lesz, mint egy amerikai palacsinta sok-sok gyümölccsel, és esetleg még Nutellával is. Nem egy Tesco-ba vagy egy Auchan-ba fogunk megvásárolni a húst, hanem elmegyünk egy rendes csarnokba, ahol sokkal minőségibb húsokat és sokkal minőségibb zöldségeket, vagy hát általában arányaiban jobb minőségűeket lehet vásárolni. Úgyhogy most hazamegyek, és összeírjuk azt, hogy mi kell egy húsleveshez. Egy igazi magyar, ilyen nagymamás tyúkhúsleveshez, ami a legjobb lenne a másnaposságra. Hazaértem, és erről még nem beszéltem, de ugye van egy kis problémám. Így néz ki a konyhám. Hát ugye tudjátok jól, hogy konyhafelújítás közepette vagyok, és még nem sikerült befejezni annyira, hogy főzhető legyen itt bármi is. Úgyhogy ez azt jelenti, hogy itt összeszedjük az alapanyagokat, és miután összeírtuk az alapanyagokat, nem ide jövök vissza, hanem tesóim lakásába, az én régi lakásomba, ahol a családi lakásba, és ott van rendes konyha, ott fogok tudni főzni, és ott fogjuk elkészíteni a vacsorát a srácoknak. Üdv a családi lakásban, ahol van konyha, és végre el tudunk kezdeni főzni egy picit. A helyzet az, hogy egy picit megcsúsztam a zsákmány szerzéssel, és nem lesz elég idő a levesnek. 3 óra kell körülbelül ennek a levesnek, 3-3 és fél. Másfél óra múlva vannak itt a srácok, úgyhogy valahogy át fogjuk variálni, hogy ne hozzám jöjjenek először, és legalább akkor addig tud tovább főni a leves, de az a lényeg, hogy 3 óra kell, úgyhogy fel is tettem a legnagyobb edénybe vizet forralni, és az a lényeg, hogy ne forjon, gyöngyözzön! Ha Harry lennék, akkor most biztos beletömnék egy csomó vegetát, vagy ilyen hús, csukhúsleves kockát, és azzal ízesíteném a leves, de nem, ez egy igazi nagymamma féle tyúkhús leves lesz, minél több zöldséggel és igazi tanyasi csirkével. Ez mehet bele! Nos tehát, fogjuk akkor a sárgarépákat és felszeleteljük, bár ez kell a legvégén igazából, hogy ne főjön el, de mindegy.
felszeleteljük a sárgarépákat, de ahhoz először meg is kell őket hámozni. És következik ugyanez a fehérrépával. Na, elkövettem egy hibát, itt túlságosan pörgök és felvágtam az erős paprikát is, amit nem kellett volna. Na mindegy, most felszeleteljük a zellert, a karalábét, és miután leszűrtük itt ezt a zsír cuccot, mehet minden bele. Megnézem, hogy a srácok mikor főznek ennyi színű ételből. Ezt már én nyertem. Én igazából a fehérrépát nem szokták itt az elején beletenni, de én nem szeretem, úgyhogy főjön csak bele. Az íze miatt muszáj bele, de hogyha jobban szereted, akkor a vége fele tedd bele, amikor majd a sárgarépát is beletesszük. A paradicsomot megmosva is beledobjuk egyet. Ezt se vágjuk kisebbre, mint a felére. Sajnos itthon babérlevelet frissen nem nagyon lehet kapni, ezért vettem ilyen zacskózottat, 2 darabot fogunk használni. Petrezselyen meg sehol nem volt a csarnokban, amit megint nem értek, úgyhogy ebből is szállítottat fogunk használni, ami nem a legjobb, de jó lesz így. És biztos vagyok benne, srácok, hogy miközben én ezt így tök komolyan veszem, a Barney és a Harry egy 1/4 órás kaját fognak csinálni, én meg itt 3-4 órás kajákat állítok össze. Szemléltetném, hogy szerintem mit csinálhatnak a srácok. Barney, vacsora előtt 1 órával. Hú, tesa, mennyi az idő? Azt a rohadt, 1 órával, hát ne pincér! Henry, 1/2 órával a kitűzött időpont előtt. Mit csinálja? Ez mi? Ez növény? Ez meg lehet ezt enni? Ugesz! Megvan a petrezselyem! Jó, akkor a recept szerinti petrezselyem az megvan! Mi más kell? Barney, 45 perccel a vacsora előtt. Első lépésként feltesszük a vizet forni. Ez miért ilyen kicsi ez a lábos? Jaj! Legyen inkább volt. Sziasztok, most Ábel vagyok. Ettől tekintsetek el, nem megizzadtam, hanem kifröcsköltem a vizet magamra. Jöjjön tehát Henry 5 perccel a vacsora előtt. 300 g lisztet ír elő. Ezt hogy kell? Jé, ezzel furam, mint amikor homokoztam kiskoromba. Ne gondoljatok rosszat a Henry lesz. Kicsit el van túlózva ez a rész. Barney, 5 perccel a vacsora előtt. Srácok, az ajánlózit rájöttem, hogy 5 percen belül a volcs szállít ki, úgyhogy srácoknak marad a kreatinpor, meg tudok nekik szervelni egy kis C-vitaminnel, koffein tablettával. Főétel, ez narancsízű, tehát desszert, ez pedig az ital hozzá. Tényleg előre félek, hogy csak én veszem ezt komolyan. Nagyon kíváncsi vagyok Henryékre, annyit tudok, hogy 1/4 óra alatt kész lesz Barney a kajával, úgyhogy nem is akarom tudni, hogy mi lesz. Szerintem valami ilyesmi lehet, mint amit előbb láthattatok. Fő a leves, van időnk bőven, hogy megcsináljuk a desszertet. Amerikai palacsinta lesz, valahogy így kéne kinézni, ezt a barátnőm küldte, hogy ő csinált egyszer egy ilyet, nem mondott semmit, hogy mit, hogyan kell. Annyit mondta, hogy csináljak amerikai palacsintát, és pogácsa szaggatóval, vagy hát ilyen süti szaggatóval szaggassak ki kis darabokat, tűzzem össze egy fogpiszkálóval, és díszítsem valamilyen gyümölccsel. Nekünk a valamilyen gyümölcs most a banán lesz, és közte még a palacsintákat extraként megkenem nutellával, úgyhogy ez fog következni, és remélem, hogy a srácok nem sietnek ide hozzám, mert mondom, a levesnek még 1-3 óra kell. És kész az amerikai palacsinta lapunk is. Tartunk, hiszen ott fogjuk kezdeni a kóstolást, aztán jönnek a srácok hozzám, és megkóstolják azt, amit én csináltam nekik. Utána pedig Harrynél végzünk. Bonjour! Na, megérkezett Henry és Barney is. Tényleg, hogy a kóstolásokat másoknál, meg mások kajáját a srácok videójában láthatjátok. Ott, itt az én csatornámon persze csak az én főztömet láthattátok, ami ugye a legjobb lesz. Biztos, hogy lesz. Aha, gyerekek, nyugodjatok le. Úgyhogy most...
itt fogunk enni, utána eszünk nálam, utána meg a Harrynél. Srácok videóját is nézzétek meg, meg a podcast csatornál is iratkozzatok fel. Hello! Tobi! Jaj, meg a matkó! Ciao! Hello! Várjatok itt az ajtónál. Azért gondolod át, hogy na, megérkezt a sikon, srácok. I'm tipő! Bonjour! Bonjour! Igen, na itt jó illat van. Na, no. Azért nálam sem volt. Nem volt rossz, csak kicsit rohadt. Na, srácok, üljetek le. Na, várjál, monsieur. Jó, pardon. Bienvenue! Na, hát a mai fogásunk egy elég magyar kaja. Csak mert a podcastben mondtátok, hogy biztos nem tudok húslevest csinálni. Úgyhogy, srácok, szedjetek magatoknak ilyet, meg mindent, aztán kóstoljátok. Azért nem akarok nektek szedni, mert nem tudom, hogy ki hogy szereti. Én csak répával. Jó. Ez milyen hús? Csirke. Le is van szűrve, zsírva. Esküszöm, hogy ez... Happy birthday, Barney. Köszönöm. Ez honnan van? Ez kínaiból. Ma vettem? Aha, ma vettem. Monsieur, vigyázz! Bazd meg! Már megkaptad már a maxpontot, csak erre. Ennyi. Sőt, erre meg. Hát azonban szerintem már megmondtad. Na végre, de vaj, a Harry mindig azt mondja, hogy ő nyer, de... Ezt te só, ezt már mondd előre, most hát mondd el. Te ilyet tudsz? Ez tényleg jó. Ez tesó. Hülyén érzem magam. Miért érzed hülyén magam? Ilyet nem tudom. Jöhet a desszert? Le desszert? Alappal őszintén. Kösz. Na. És akkor egyet a Harrynek, egyet a Barnak. Nutellás, banános. Kurva jó. Mia és a tészta? Az a amerikai palacsinta. Azt külön csináltad? Aha. Ezt hallod? De várjál, lehet kiderül, hogy az egészet rendelt? Igen, még benne van. Még benne van a pakliban? Nem, nálam nincsenek. Így hogy rendelsz, húsleves? Még megoldom. Benne van az a pénz. Ja, nem ám felrobb. Láttam olyat. Volt ilyen... Ne, Jézus! Az egyik Twitch streameren felrobbant egy ilyen. De várjál, meg kell gyújtani a másikat! Nagyon nagy dolog. Ezt nézzétek, nem akarok menő lenni, nem akarok túl menő lenni. Oda nézzetek. Au, fasz meg! Na, viszont várjál! Hopp! Tesó, Barney, jó, még nálam nem voltatok még. Jó, még kiváljuk. Még surprise lesz ott, motherfucker. Surprise! Na, Barney, szerintem vegyél el egyet innen. Hát ez... Várjál, jó, adhatok? Na, kurva jó. Ez pedig amerikai palacsinta, nutellával közte és banánnal. Fú, de jó illata van. Fú, de jó illata van. Fú, de jó. Mint a karácsony, kicsi karácsony. Ez úgy, ahogy van egyben. Egy egyszerű hasz lesz. Nagy, hát a palacsintának. Aha, csinálj. Na. Nehéz összerágni. Kurva jó. Kurva jó? Na, hagyd kóstoljam meg. Ez 10, ez az este. Ez itt 10. Már ugyanaz az este, de én 10-et adok. Ez, én is. 10-et adok. Igen? 10, ah, én is 10. Köszönöm. Többet, többet adnék. Köszönöm, srácok. Köszönöm. Kicsit fel is állt. Na hát gyerekek, ennyi lett volna ez a vacsora csata. Köszönöm a srácoknak, hogy itt voltak. Az ő videóikat nézzétek meg az ő csatornájukon. A podcast csatornánkra is iratkozzatok fel. A következő videóban találkozunk, és hát... Hello. Akkor most megyünk hozzá, kóstolni. Oké. Okay. Na csöööö!